mai napon, 1848-ban elkezdték Bent Budapesten a szabadságharc és forradalmat. Először is ugye szerették volna leerázni azt a rabigát, amit már oly régen a magyar emberek nyakába vartak. És igen, akkor eljött az az idő, amikor megmutatták az egész világnak, hogy ha Magyarországon elege van az embereknek az elnyomásból, abból, hogy a sárba tapossák a fejüket, akkor igenis kinyitják a szájukat, és ha kell, fegyvert fognak, és megvédik a hazájukat, azt a földet, amit Árpád apáinktól örököltünk, azt a magyar földet, amin a mai napig is itt élünk. És most újra itt van az idő, újra eljött az az idő, amikor a magyarnak talpra kell állnia, fel kell kelnie, és fel kell emelni a fejét, és meg kell mutatni újra a világnak, hogy mi magyarok vagyunk, és Magyarország a magyaroké. Azt szeretném, hogyha most Bent Budapesten is meg tudnánk mutatni, hogy igenis, sokan vagyunk, és nem egy a tábor, egy a zászló, hanem minden magyar ember együtt tud majd megemlékezni tisztességben, becsületben, odafenn Budapesten. És mint ahogy itt is tapasztaltuk már, akkor, hogyha összejövünk mi, magyar emberek, akik szeretik a hazájukat, akkor az már feltűnik a rendőrségnek is, és egyből elkezdenek körözni a városba is. Ne legyenek kétségeink, fel Budapesten is ugyanez lesz. De nem félünk, mert ott voltunk tavaly, ott voltunk tavaly előtt, ott voltunk 56-ban, ott voltunk 48-ban. Azok az emberek, akik a mi őseink, és ezeknek az ősöknek mai napig is így csordogál az ereinkben a vérük. Ezt a vért kell nekünk továbbvinni, azt a forradalmi vért, ami ha kell, újra felford, és újra kiáll a magyar hazáért. Ehhez kívánok mindenkinek jó egészséget, kitartást és szebb jövőt. Megkérem! Megkérem az Új Magyar Gárda tagjait, hogy helyezzék el a Jobbik és a Magyar Gárda nevében a megemlékezés koszorúját. Megemlékezésünk végén énekeljük el közösen a himnuszt, és utána felszállunk a buszra és megyünk. Két folyó közébe, és tudom, egy szép napon a népem felébred.
Ide születtem, ahova nagyapám elvitte az ávó, mert ő bizony magyarám. Ide születtem, a nyugdíjas szüleim számláról számlára táncolnak a tűjegyén. Ide születtem, és itt is halok meg, rendőr államtól én nem szarok be. Ide születtem, ahol a gumibot tartja a hatalmat, de csak ócska gumipók. Ide születtem, ahol a könygáz és magyar hús együtt kilója 500. Ide születtem, hol ezer év után újra béke lesz, érzem az illatát. Hiába fújod a könygázt, hiába ütsz meg, minket győzni szültek. Hiába hazudsz és hiába írod a cikket, minket győzni szültek. Hiába uszítasz, hiába bármennyi trükk lesz, minket győzni szültek. Hiába üzöm, mert végül messzire üzlek, minket győzni szültek. Engem hiába zársz be, hiába versz meg, mert funkadelik tudod, mindig lesznek. Régen úgy hívtak regős, most úgy hívnak rapper, de Kőházi Feri csak egy magyar ember, és egy hitvány magyar ember is százszor annyit ér, mint aki az igazságtól. Kordon mögött fél 25. óra, visszaszámlálás indul. Testem magyar vizsla, de a szívem pitbull. A rendőr állam ugat, én viszont harapok, hisz a diktatúrában hiába szavazok. 1848-1956, egy újabb évszám hamarosan kopogtat. Amíg szól a dalom, addig élek én, és tudja meg a világ, mindkét féltek én. Ébred az ősi nép, szavak helyett tettek, mert magyarok voltak, vannak és lesznek. Hiába fújod a könygázt, hiába ütsz meg, minket győzni szültek. Hiába hazudsz és hiába írod a cikket, minket győzni szültek. Hiába uszítasz, hiába bármennyi trükk lesz, minket győzni szültek. Hiába üzöm, mert végül messzire üzlek, minket győzni szültek. Rendőr állam, gyengébb nálam. Rendőr állam, gyengébb nálam. Rendőr állam, gyengébb nálam. Rendőr állam, gyengébb nálam. Hiába fújod a könygázt, hiába ütsz meg, minket győzni szültek. Hiába hazudsz és hiába írod a cikket, minket győzni szültek. Hiába uszítasz, hiába bármennyi trükk lesz, minket győzni szültek. Hiába üzöm, mert végül messzire üzlek, minket győzni szültek. AVH, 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 AVH. Vidék az élet, a panelban alszanak, a házakban félnek. Ki van ezt találva? Gyilkos találmány, valóra válik a lugánói tanulmány. Én látok, de nem lelem a verekedő tömeget, csak ártatlan gyermeket és rettegő öreget. Szemben a baltával, mint gyűlölet vezérel, Isten áldjon gárdista, én áldalak a zenével. Funkadeli Feri, egy panel gyerekből, akár egy huszár, újra kiugrok a gyerekből. Azt hiszed nem lehet, hogyan is lehetne, hogy mikrofon helyett puska legyen a kezembe. Itt nem lesz háború, Európa vigyáz ránk. Annyira vigyáz, hogy szeretné, ha kihalnánk. Pár éve alattunk határokat húztak meg. Elhiheted nekem, egy szép napon ez újra megy. Aki nem dolgozik, az ne is egyék. Épp egy város, retteg a vidék.